800. nap Dél-kínai tenger, Dél-Szumátra partjaitól 130 tengeri mérföldre. Átléptem ismét az egyenlítőt. 2008. december 1-e, 22:50 perc, helyidő szerint. Másfél évvel ezelőtt léptem át az egyenlítőt a Galapagosnál, a Rotor nevezetű hajó közelében, kíséretében. Most egyedül, villámlik és dörög az ég, eső, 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 szélerősödés, szélcsend, nagy hullámok, kevés élvezet. Szóval sikerült, ezt a részt megcsináltuk. Hogy ünnepeltem, hogy ünneplem? Fiji rum. Kapott az óceán, kapott Karina és kaptam én is. Két évvel korábban. Első nap. Szlovénia, Koper. Szeptember 24-e van, vasárnap, reggel 8 óra. Hát igazából fél 9 van már. Norszkra indultam Koperből, hogy megkerüljön a földet, egy Karina 19 lábas hajóval, ami kb. 6 méter hossz. Itt volt néhány rokon, néhány barát, a tévé is kellemesen tölt a tegnap este. Ma meg ugye indultunk is, egy kis búcsúzkodás miatt. Volt, aki sírt is, hát ez így szokás. Karina belseje, kicsi hajó, kicsi belsejével, egy kicsi belseje is. Állandóan rendet kell csinálni és állandóan rendet kell tartani, ez a napi feladatok nagy része, főleg. Szerszámos le a tetején megy a navigációs asztal, nem tudom mennyire látszik, itt a hajónaplóm, a jachtnapló is rajta, a PDA, illetve a poziszó. Ez így a konyha, tehát ez is látszik, hogy körülbelül egy 50 cm-szel 1 méter a alapterülete, minden együtt. Itt van a laptop, a ruhák, GPS, rádió, és itt ugye a másik rádió, a HF rádió. Ez mindig bedobozolva tartom, egy cseppáló dobozban. Napi egyszer ezért megpróbálok egy rádiózni. Röviden ennyit akartam mondani a verséről. 15. nap. Olaszország közelében. Szicília előttünk 96 mérföldre. Kicsit motorozok, hogy töltsek. Nagyon sokat energiát fogyasztottam, mert rádióztam majd csomót, meg bedőkoncit is fogadtam, laptopoztam, tehát mindent használtam. Autopilotoztam is nagyon sokat, tehát most kell egy kicsit tölteni. A rossz hír az, hogy szalidul lesz, 7-es Ford, 7-es szelet mondanak, ami már ezért nem túl kellemes. Azt jelenti, hogy 27 csomó, 30 csomós szélek lehetnek.
Nem tudom mennyire érződik, de itt körülöttem villámlik az ég. Sajnos a videó ezt nem tudja érzékelni. Éppen valami vihar jön. Villámlik az ég, illetve dörög is. Éppen eldiózás előtt vagyok. Hát a hajózással kapcsolatban még mindig viharfokkal megyek. Meg reffelt nagy vitollával. Hát a hullámok azok már érték a 4-5 méter simán. Emiatt, ha nem úgy fekszik rá éppen a hajó hullámra, akkor becsap is nagyon. 29. nap, Algéria partjainál. Hát 6 napja vízen vagyok, Tunéziából akkor indultam el. A helyzet az, hogy 450 mérföldre van még mindig Melilla, tehát bizonytalan az érkezési várható idő. Éppen ebédet csinálok, forralom a vizet, itt várnak a tészták, kukoricás tészta körül, bordás cső. Ő a második halam, őt már nem dobom vissza, mert hát enni is kell valamit, és már nem ettem friss húst már egy 10 napja. Meg azelőtt se igazából már Cooper óta nem ettem normálisat, és hát ő lesz most a normális étel. Én magam után lógatok egy zsineget, rajta egy horoggal, villantóval, illetve rajta egy műanyag megvezető, aminek az a tulajdonsága, hogy így felle mozog, mint a hal lenne, és az jobban mozgatja a villantót. Imitálja, hogy ez egy igazi hal. De úgy negyedszébe megyünk. Nyugat, vagy nyugatnak, igen, délnyugat-nyugatnak. Most jelenleg. Most fogtam a második halat, és megettem, és nagyon-nagyon finom volt. Csak ezt akartam mondani a videónak, a legkedvesebb barátomnak. GVC, most nem tudom, neked is adok, majd a kamerának is adok egy becenevet. Nem tudom még mi lesz. Tegnap este indultam este 9-kor. Hát a 4-es bufort van, olyan északi jellegű, észak-észak-keleti. Én a 221-re megyek, 860 mérföld körülbelül a távolság, ami kb. 2-3 hét is lehet. Sőt, annyi lesz, ez nem, annyi is lehet. Hát most éppen nagy mosásban vagyok, illetve horgászásban. Meg is mutatom a képeket. Tehát első fázis az öblítés. Kötélen húzom magam után, most éppen a nadrágot, éppen amit mosok, azt húzom magam után. Jó kikötő természetesen. És figyelve, hogy a hal el ne vigye, mert ugye másikon horgászok. Majd a következő fázis, áztatás, tehát ilyen mosószeres lébe áztatom. Hát itt is ameddig tudok, addig áztatom sokáig, akár egy-két órát is. Utána teregetek. Hát teregetni úgy érdemes, hogy amikor a hajó. Teregetni akkor érdemes, amikor jobban süt a nap, tehát a dél körül, és akkor 1-2 óra alatt megszárad. A víz az 23 fokos, tehát az öblítésre az tökéletes. Tehát igen, ez a kabin most.
látszik, hogy a rendcsinálás előtt vagyok. Szépen fejezem ki magam. Lassan megy a dolog. De hát majd kialakul. Ez a vitolla a legdepresszívebb így a kabin közepére bedobva, de hát ez a nagy génuál. Majd berakom hátra. És akkor berakom, akkor már enni is lesz. Talán. 77. nap. Úton a Zöld-foki szigetek felé. Jelenleg ilyen 6-os, 7-es szél van. 6-7 méteres hullámok, 8, nem tudom megítélni sem már mekkorák. A láthatóság azért 4 és 5 között van, tehát romlott, nagyon erősen romlott. Hajóforgalmat nem is nagyon láttam, egy-egy hajót láttam még este. Eső jön, megy. Még egyelőre elkerült, de láttam, hogy vannak, tehát egyszer csak lesz eső is. Egyetlen jó hír, hogy a szélgenerátor termeli az áramot, tehát a többi az igazából nem annyira jó hír. Ezek a hangok így jönnek a hullámok és verik az oldalát a hajónak sajnos. Hát jót aludtam tegnap este. A hajót beállítottam sodrásba és úgy tudtam aludni. Ilyen 6-os szél van, néha legyengült 5-ösre. 4-esre nagyon ritkán gyengült, de csak nagyon rövid ideig. Ma még ilyen 5-ös, 6-os, aztán kezd gyengülni és csak 5-ös lesz, illetve még gyengébb. Ez a előrejelzés. Ma nem fogok rádiózni, mert nem olyanok a körülmények. Hát a hajó állapota is megfelelő, alapvetően nincs nagyon nagy probléma egyelőre. Hát és hullámos a tenger, tehát itt bent aludni, olyan mint egy ringispilla néha, nagyon-nagyon dubál néha, tehát felle így folyamatosan. Van egy ilyen mozgása is, meg van egy ilyen mozgása is, oldalról kapom a hullámokat, tehát van egy valamikor plusz-minusz 3-4 métereket zuhanok, tehát így járok. Attól függ, hogy állítom be a hajót, éppen sodrásba vagy autópilót. Igazából most az autópilót nem működik annyira, tehát azt is majd meg kell csinálnom. Tehát ez az autópilót az ilyen hullámos vízben, tengeren, ilyen feltételekkel nem a megfelelő megoldás szerintem. Szóval jelenleg ilyen az Atlanti-óceán, körülbelül 500 mérföldre Szent Vincenttől, tehát a Cape-Verdtől, a Zöld-foki szigetektől, és kb. 350-re délre, 350 mérföldre délre, Las Palmastól a Kanári-szigetektől, tehát még nem középen vagyok, hanem közelebb vagyok a Kanári-szigetekhez. És hát nem megyek gyorsan, mert nincs megyek sehova. Passzát övezetben vagyok, tehát ilyen szokott lenni az idő. Most már kisebbek a hullámok, mint tegnap voltak. Lehet látni, hogy tényleg jóval kisebbek, hát, illetve nem jóval, de kisebbek, illetve már nem csapnak át. Tehát kicsit kellemesebb a dolog. Hát körülbelül ez a helyzetjelentés ma, a 2006. december 12-én este fele, 5 fele, igen. Itt vagyok pont félúton az Atlanti-óceán, a Kanári-szigetek és Cape-Verde Zöld-foki szigetek között pont félúton vagyok jelenleg.
Azt hallottam, hogy a délre kéne lemennem 100-150 mérföldet néhány nap alatt, hogy jobb legyen az időm. Amúgy nem is tudom nagyon irányítani a hajót, olyan értelemben, hogy ha lerögzítem a kormányt, akkor van egy játék a plusz-minusz 10-15 fok minimum, ha a legjobb esetben is. Ilyen nincs szélkormányom, és az autopilóta az meg beázott már egy hete, már néhány napot, tehát rögzített kormánnyal tudok csak menni, amikor alszom. Tehát akkor van egy ilyen játék a dolognak. Ma szerda van, kedd este indultam el, tehát ez már a 9. napom talán. Igen, 9. napom. És hát még körülbelül még 9-10 nap kell legalább, hogy odaérjek. ...2006 karácsony szenteste. San Vincent. Ugye vasárnap érkeztem meg, december 24-én szenteste, és hát ma szerda van, hétfőn is kell, de hát sokat dolgoztam. Motort kellett javítgatnom, ugye a propeller, a stiftet kellett cserélnem, illetve zsíroznom kellett egy-két dolgot. Hát sajnos az autopilóta a nagy probléma jelenleg, illetve még egy-két kisebb probléma van, de folyamatosan próbálom megoldani őket. Igazából ez a konyha rész most üres, mivel még nem volt. Itt fogom tárolni a zöldséget, gyümölcsöt. 10 kg krumpli, 6 kg hagyma, 10 kg banán, szóval sok mindent itt fogok tárolni. 2007. január 1-én indultam el Zöldfok-szigetekről, Mindenó szigetéről, Barbados felé, kb. 2100 mérföld a távolság, és azt gondolom, hogy 40-50 nap is lehet, mivel kiderült, hogy az autopilotom nem működik, és végig kell kormányoznom az atlanti átkelést. Amikor nem kormányzok, mert aludnom kell, akkor rögzített kormánnyal sodródik a hajó. Angolul úgy mondják, hogy heave to, tehát minden nap egyforma. Igazából ez ráerősít arra, hogy főleg 3-4 szél hátszélbe vitorlázok, illetve mindig. És alapvetően 20-25 csomós szeleknél nincsen gyengébb szél, tehát erős a szél, Buford 6-os, 7-es az alapszél, és emiatt nagyon gyakran leveszem a teljes nagy vitorlát, mert egy orrvitorlával is megyek 5-6 csomóval, nagyon gyorsan és nagyon stabilan, és hát biztonság az első. Tehát ez a vitorlabeállítás kezd egy kicsit unalmas lenni, de hát ezzel számítottam. Az Atlanti óceán és a Passat szél, ezen a részen ez ilyen. Itt nem változik semmi. Tehát ez az időjárási zóna, ilyenkor november végétől márciusig a Passat szelek övezetében abszolút 0% valószínűség a szélcsennek például. Egyrésztről viszont kicsit unalmas, mivel mindig ugyanaz. Mindig hátulról jönnek a hullámok, felemelnek, ledobnak. És viszi, együtt megyek a hullám egy ideig, aztán a hullám ott hagy, ugye, elhagy a hullám, én meg bum, leesek. Körülöttem ilyenkor morajlik a tenger, habzik és morajlik és zúg. És amikor zuhanok le, tehát amikor a hullámról zuhanok le, akkor általában jobban, nagyon begyorsul a hajó, és az iránytartás nagyon nehéz, remeg az egész kormány és az egész hajó. És hát a hullámok becsapnak oldalról is, meg hátulról is gyakran. Ezért be van csukva mindig az ajtó.
Hát röviden ennyit az indulásom óta eltelt 12. napon. Hát alapvetően mindig itt ülök ezen a helyen, és hát emiatt a hátsó felem már fáj néha. És hát ugye ilyenkor itt így fogom a kormányt. Hát ugye nem lehet futni, nem lehet a lábamat. Néha előre sétálok az orba, meg ellenőrzöm a veretet, tehát kb. Ennyit tudok sétálni, de hát meg lehet szokni, nem vészes. Tipikus reggel az Atlanti-óceánon. Helingéző 5-ös, Mátyás Aladár Robert per Maritime Mobil. Helingéző 5-ös, Mátyás Aladár Robert per Maritime Mobil. Hívja Helén Antal 5-ös, Cecil Aladár Robertet. Vétel. Ilyen a rádiózás reggelente. A terjedés nem mindig jó, ezért sajnos várni kell. Tehát így most 8:39-kor bekapcsolom a rádiót, és akkor kicsit várok, hogy javuljon, és akkor mikor meghallom Gyurit, Tibit, vagy Kareszt, vagy bárkit, akkor beszólok a 14.290-en, tehát a 14 megem. Hát nem tudom, még kicsit várni kell szerintem. Hát kifogtam az eddigi legnagyobb dorádót. Ez körülbelül 8 kg lehet, vagy még több, nem tudom. Szigonyal lőttem. Hát nehéz volt megölni is, meg felhúzni is. Hát minden véres lett. Szóval jó hír van a Karina fedélzetén. Sült hal lesz a vacsora, vagy halászlé, nem tudom még. Köszönöm, Istenem, köszönöm Istenem. Sült halat már lassan egy hete nem ettem, és ekkora halra nem is álmodtam soha. Hát ez a holnapi hús, ez a fele kb. Ez ugye a mai sült hús, dülöngél a jó mai sült húsom. Jó sok. És itt van még a halászlénak való husi, tehát el vagyok bőven látva hússal. Tehát bőven el vagyok látva hússal, most már csak meg kell főzni. Fokhagymással, hagymással, borssal, paprikával, csípősen, krumplival. Na jó. ...137. nap, Karib-térség, Barbados. Megérkeztem, itt van Barbados, Bridgetown, 2007. február 8-án, 39 nap vitorlázás után átkeltem az Atlanti-óceánon. Ez volt a legnagyobb túra Karinával eddig, az első óceánátkelés. Hihetetlen megcsináltuk. Karina nagyon jó hajó, bebizonyította, és most egy rövid pihenő után a következő szigetek valamelyikén Karinát majd kidaruzzuk, és a lötyögő kormány meg kell javítani. Szóval lesz feladat bőven, és utána irány Panama, és irány a Csendes-óceán. 149. nap, Karib-térség, Szent Lucia. Itt vagyok Szent Lucia Rodney Bay Marina-nak a bótjárjában.
fönt ülök, mert ezzel a darúval vettek ki. És hát itt ilyenek a hajók. Ők a szomszédjaim. És a kidarúzás ott történt. Tehát azon a helyen darúztak ki. Hát és így néz ki a Karina az állványon. Jó alaposan kitámasztották, így nem is nagyon aggódtam. Meg hát egy profi csapat csinálta. Igaz, a darúsa szerintem annak ma volt az első darúzás életében, olyan fiatalon nézett ki, de egy profi társaság. Hát én is a kormány miatt kellett ugye kidarúzni, és a kormány az ott van a keg mögött, ami most látszik is, hogy ki van szedve, és most csinálják. Remélhetőleg majd így néz ki Karinának az alja, lassan fél év után. Hát kapta magukat, szegényke. Lecsiszolom és albogátozom valószínűleg. Hát igen, nincs olyan nagy rend mostanában. Hát rövid helyzetértékelés. Sajnos a álló kötélzetem, a rig nem elég stabil. Kicsit nyúltak a drótkötelek, ez az oka. Tehát nyúltak a drótkötelek, és nem tudom utána húzni, mert a spanner már nagyon rövid. Ideiglenesen jó, de Bonner holland antiláknál ezt meg kell oldani. A számítógépet nem tudom bekapcsolni. A számítógépen van nekem a térképeim nagy része. Erről a környékről nincs is térképem, csak egy nagyon-nagyon átnézeti, egy a millióhoz, egy a másfél millióhoz, tehát nagyon-nagyon átnézeti térkép. De hát ugye mondjuk 100 mérföldön belül lehet akkora a hiba, hogy már nem látom a szigetet. A láthatóság 10 mérföld körül itt ezen a környéken mostanában. Tehát lehet az, hogy elmegyek a sziget mellett, észre se veszem. És itt az a probléma az, hogy van egy nagyon erős áramlás is, egy csomó körüli, nyugati. Tehát az is elnyomja az embert, tehát azzal kell kalkulálni az én irányomat, hogy azt még el kell tolni egy nyugati vektorral, egy csomós vektorral, tehát nagyon nehéz, hogy mondjam, nagyon nehéz. Lehet, hogy ennek tükrében át kell gondolnom a következő szigetek, illetve a következő megállónak lehet, hogy nem, lehet, hogy a következő megálló nem Tortuga lesz, hanem egy másik. Ezt még nem tudom. Szigeteknél járok. Itt a Pestigosnál jártam. Ott látszanak a előszigetek. Ez messze van. 165. nap. Venezuela, Tortuga. Megérkeztünk Tortugára. Ez egy nagyon kis sziget, Venezuela. Rajtam kívül még 3 hajócska áll. Hát olyan a horgonyon 15 méter, 20 méter lánc és olyan 10 méter kötél van lent, vagy csak 8, nem tudom. Hát nem veszek sokat itt, csak egy pár órát. Délután este felé szerintem megyek tovább. Na, most hagytuk el Kolumbiának ezt a csücskét, és elindultunk kicsit dél felé, Cartagena felé. Ez a térkép. Az ágyam most összepakolva. Tehát elindultam Cartagena felé ezelőtt 3 nappal. Kolumbia. Curaçaót északról kerültem, Arubát is északról.
majd elindultam, és végigmentem a Venezuela partoknál, és elindultam most kicsit már délre. De látszanak is nagyon távol a kolumbiai partok. Tehát ott nagyon távol az ott Kolumbia. És volt a nagy rendcsinálás. Hát nézzük ki, hogy mi van kint. Száradnak. Sajnos kukacos lettek a bioételek egy része. Valószínűleg a tönkölybuzából jöttek ki ezek a kukacok. Hát most szétválogattam, ez egy jó sok munka volt, de lehet látni, hogy azért elég sok a kukac. Tésztát is megtámadták, és hát igazából ezt tették meg, lehet látni. Így. És ott is van egy. Na mindegy, itt száradnak a ruháim. Tegnap kaptam egy nagy hullámot, és hát azóta itt szárad a hálózsákom, pokrócom, díszhatlanon. Jaj, de finom illatok vannak! Hát igen, főztem. Még hozzá vacsorát, ami igazából ebéd is esetemben ebéd, vacsora, úgy minden. És igen, 4 szelet kenyér, és ez. És ez micsoda? Hát igen, a kérdés jogos. Kis majonéz, kis hagyma, az a majonéz, az a hagyma, és ez micsoda? Hát tésztás zöldség, szalámival és tojással. Most kelt fel a nap. 113 mérföld Panamának, a szárazföldnek a csúcsa. Onnan azért még kell menni, de hát kb. 100, onnan még 30 mérföld. És egy darab orvitorlával megyek, És hát talán jobban látszik Panama. Első. Panama ország, Panama. Hát igen, a problémám most a következő, a riggel van. Jól látható, hogy egy szakadás határán van már. 3 fonál, 2 tartja, 3 szakadt el. Egyelőre, mivel nagyon kis szél van, nem foglalkozok vele. Valószínűleg délután kicsit erősödni fog a szél, de az irányváltás miatt akkor valószínűleg a másik szálingot fogom terhelni. Jó esetben ki tudom bekelni a javítást, rossz esetben meg kell csinálnom. Ott jöttem be, ez Colón, ez Panama. Ide érkeztem meg fél év és 1 nap alatt. Egy 6 méter hosszú, 37 éves tavihajóval, Karinával. Ez a csatornaigazgatóság, talán nem tudom. És itt kezdődik a csatorna, aminek a végén a Csendes óceán van. Itt várnak a hajók a indulásra, hogy kimehessenek. Ők az Atlanti óceánra mennek, én onnan jövök. Az az Atlanti óceán. És ez a bójasor, itt van egy bójasor, ez vezet rá át a csatornáig teljesen. Hogy érzem magam most? Ez jó kérdés. Hát igazából jól érzem magam. Tehát igazából ez volt az első nagy mérföldkő. Persze az Atlanti óceán átkelése is nagy mérföldkő,
Ugye Cape Verde, Zöld-foki szigetek, Barbados, 39 nap, több mint 2000 mérföld, az is egy nagy távolság volt, de ez egy mérföldkő, ez már valami. Ugye, mert egy óceánon vagyok túl. Hát röviden ennyi. Örülök. Huszonegy nappal később Panama csatorna, zsilipelés a Csendes-óceánra. Bezárul a kapu, most kezdődik a játék. Remélem nem lesz baj. Lehet látni, hogy megy le a vízszint. Nagyon gyorsan megy le a vízszint. És a hatalmas víztömeget azt tartja. Az a kis hihetetlen nagy vas zsili. Ez ivanvíznyomás lehet látni. Hát olyan 560 mérföldre vagyok Galapagostól, tehát még messze vagyok, és hát nem is haladtam sokat eddig. Hát a motort nem használom, mert hát nincs annyi üzemanyagom, tartalékolni kell a manőverekre, tehát eszembe se jut most motorozni, hát nincs annyi üzemanyag sajnos. Az elején motoroztam, amikor kimentem a csatornába, illetve elhagytam azt a térséget, nagyon sok hajó volt, ezért az iránytartás miatt, illetve az, hogy elhagyjam éjszaka még azt a sűrű forgalmú, nagy forgalmú helyet, azért kellett, de azóta nem motoroztam. Találtam egy repülőhalat a fedélzeten, amit ki is sütök most vajban szerintem. Igazából nagyon egyszerű elkészíteni, tehát nagyon egyszerű elkészíteni, a késsel csak egy kicsit leveszem róla a pikkelyt. A nagy halról már le kell venni, a kisebbekről nem nagyon kell, de ez már az a méret, aminél le kell venni. És valószínűleg vajba fogom megsütni, vagy kis rámában, mert az jó sok van. Hát igen, a terep előkészítve, egy kis kenyér, egy kis zöldség, és hát ott sül a halacska. Még kell egy pár perc neki. És hát kész a reggeli. Egy darab repülőhal. Hát egy kis majonéz, kis hagyma. Jól el lehet. És hát a kilátás, ez fenetikus, tehát
Most innen nem látszik, de azért szép. Ez így a repülőhal mai adag. Lehet, hogy reggeli, lehet, hogy nem. Az a mai 5. vihar, ami jön. A vihar az azt jelenti, hogy nincsen szél, de kurva nagy eső, nagyon nagy eső. Ennek nagyon örülök, minden elázik, vízhatlanban vagyok. 28 fok van, vagyis hideg van relatíve. És ezen a részen meg süt a nap, de hát ez el fog múlni. 2 hete úton Galapagosra. Hát ezt a részt szerintem kevesen fogják kirigyleni tőlem. Ezt a szélcsend van, esik az eső, szélcsend van, össze-vissza fúj a szél, szélcsend van. Hát igen, 17 napja vagyok jelenleg Carina fedélzetén. Galapagos felé tartok még mindig. Hát igen, mulatságos kicsit, de hát még messze van, 410-409 mérföld Cristobal, és hát nagyon lassan haladok, és szemből fúj a szél, illetve az áramlás is nyom vissza. Hát nehéz szavakat találni. Igazából 33. napja vitorlázok a csendes óceánon, és hát Galapagoszt egyszerűen nem tudom elérni. Az ellenáramlás most is észak-nyugat felé visz, és hát egyszerűen olyan erős most már az áramlás, hogy egyszerűen csak lassítani tudom az áramlást, de nem tudok az áramlás ellen vitorlázni. Olyan kicsi a szél, meg olyan nagy az áramlás. Hát a 35. napja vagyok most a csendes óceánon, 37. napja vagyok úton a csendes óceánon, úton Galapagos felé Panamából. Érdekes út, érdekes események. Mögöttem, nem látszik, mert még messze van, a Rotor, egy másik magyar hajó, Felézetén Gézával és Évával, aki ilyen kedves volt és idejött hozzám segíteni. Ő már a déli féltekén volt az Egyenlítőnek, és átjött úgyból az északira, 132 mérföldre volt tőlem, és hát lassan közeledtünk egymáshoz. A probléma az volt, hogy 6 napig nem tudtam délre menni, csak nyugat felé sodródtam, és úgy nézett ki, hogy nem is tudok délre menni az áramlatok miatt, és akkor Géza a rádión felajánlotta, hogy feljön és lehúz engem valamelyik délre. Hát én ezt elfogadtam, lehet, hogy nem volt írva, most én elfogadtam. Ott a távolban van a Rotor. Sajnos nagyon mozog a hajó. Szia Géza! Köszi, hogy eljöttetek! Milyen messze van még Galapagos? De ha így csináljuk, akkor együtt ünnepeljük az Egyenlítőt, nem? Tapsolni nem tudok, mert kamera van a kezemben. Évával és Gézával együtt vitorlázunk Galapagos felé. Igaz, a Rotor egy kicsit nagyobb hajó, de együtt vitorlázunk, ők csökkentették a vitorlát, és mostanában fogunk együtt átkelni az Egyenlítőn. Nagyon-nagyon ritka, hogy két magyar vitorlás találkozik egy távoli óceánon, és most két magyar vitorlás találkozott a csendes óceánon, és szerintem ez egy nagyon ritka, érdekes pillanat. Reméljük kitart a szél Galapagosig. 253. nap, csendes óceán, Galapagos. Néhány órával ezelőtt elállt a szél, és a Rotor húzza Carinát, és előttünk van Galapagos Santa Cruz szigete, mindjárt meg is érkezünk. Ez volt a leghosszabb utam, idáig 40 napig tartott Panamától az utam.
de az igazán hosszú szakasz az Galapagos után fog jönni. A 12. napja indultam el. 12 napja indultam el Santa Cruz Galapagosról Marquesas felé. Hát az akkumulátorom elég gyenge. Napi 12 órát kormányzok és 12 órát a autopilotom kormányoz. Hát akkor mi a életben? Ilyen sikerre. Vétel. Hát ez a legjobb dolog a napomon, amikor kicsit pihenhetek, szúnyógáltok itt a kis kuckomba. Ez a legjobb. Ezt egy-két órát szeretem. Hát mondjuk reggel 6-tól 12-ig vezettem a hajót, kormánynál ülök. Hát ez egy nem túl izgalmas tevékenység, roppant tanulságos. Utána 12-től mondjuk 2-ig hajót javítok, ma például. Aztán 2-3 között ebédelek, ebédelek, reggelizek közös együtt. Aztán 3-tól 5-ig próbálok pihenni. 5-kor kicsit összepakolok, 5-20-kor rádiózok, vagy 5-30-kor. Ez Galapagos idősz természetesen. Azt, hogy működök. Utána összepakolok, bekészülök az éjszakai ügyeletre. Az éjszakai ügyelet az 6-tól éjfélig van. És akkor éjfélkor egy kicsit kajálok, általában maradékot, ami maradt ebédről. És ledőlök, és óránként felébredek gyakrabban. És akkor 6-ig így próbálok pihenni. Hát ez a pihenés az elvileg nem túl könnyű, mivel éjszaka van, mindig akkor jönnek az zivatarok, aztán pihenni kell. Éjszaka szokott mindig törni, zúzni a dolog. A szállingom is éjszaka tört el, tegnap éjszaka az egyik oldalmerevítőnek a pütnere, a fémveret a hajón, azt tört le éjszaka 1-kor. Tehát azért nem annyira pihentető. Összefoglalva. Hát kb. 1200 mérföldre van előttem. Marquesas. Autopilot sípból lemerült az akkumulátora. És semmi a távolban. Azért vagyok sapkában, mert különben a kócos hajam látszana. Ez a szakára. Hát próbálok pozitív maradni. Ez a koncepció. Minden nap valami szétesik a hajóm. Nincs sok hátra, olyan 900 mérföld Marquesas szigetekig, de azért az ahhoz sok idő, hogyha minden nap elromlik valami, akkor előbb-utóbb nehéz lesz odaérnem. Hát most éppen amikor a krumplit hámoztam és megmostam a krumplit, akkor éreztem, hogy megráz valami.
Nem értettem, azt hittem, hogy feltöltöttem, ugye elektrosztatikusan, de nem. Én nem töltöttem fel, mert folyamatosan megrázott. Hát nem sültem ki, ugye. Hát akkor rájöttem, hogy itt valami probléma van. Ugye a motoron van egy anód, ami ugye fél évente, 8 hónaponta ki szokás cserélni, újat tesznek bele, ugye mert elfogy. Hát most nekem az anódom valószínűleg elfogyott. Ez volt a probléma. Hát beraktam még egy anódot. Ugye most nincs kedvem bemenni a vízbe, mert sok a dorádó, cápa, stb. Ugye ez egy globális probléma. És emiatt egy drótnak a végére rákötöttem az anódot, bedobtam a vízbe egy biztosítókötéllel, és a drót másik végét a motorhoz kötöttem. Így remélve, hogy talán nem fogy el a motorom, mire megérkezek Marquesezre, illetve hogy nem lesz elektromos össze-vissza áram itt a hajóban. Tegnap éppen, nem is tudom, volt, amikor a motor ugye nem működik, azon kívül az akkumulátorom lemerült, teljesen pótaksiról rádiózok, de hát az is csak ilyen napokig tudok még. 319. nap, Marquesas-szigetek, Nukuhiva. Hát igen, itt vagyunk Marquesesen, Nukuhiva. Még nem is kutattam meg, nagy hullámot. Itt az öböl, ott egyébként a Pierre, ott áll a hajóm, Karine. Ez egy sportklubban, ahol megengedték, hogy főzzünk. Voiture! Après, mets dans le casserole. Ez lesz az ebéd. Et après, Après. No difficulty? No good? Köszönjük szépen a riportot. Sok sör. Mohi főz. Mohi, qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que tu fais? on fait manger. Bonjour. De chips. De l'eau. Oh, c'est bon? I don't know. I don't know. Oh, tu parles anglais? Beaucoup drink, parle anglais. november 8-a van, ugrunk Fidzsi felé, reggel 9 óra van, hát 5 körül keltem szokás szerint. Szóval Fidzsi, és ott lesz egy nagyobb megálló, tehát ez egy utolsó vitorlázás még idén, ebben az évben. További vitorlázás az csak jövőre lesz. Próbálom kielvezni. Hát több mint egy éve vitorlázok folyamatosan szinte, így nem annyira elég vicces hangzik, hogy utolsó perceket is ki kell élvezni, mert hát az ember ilyenkor már telítődik vitorlázással. A 3-as Bufort van, keleti szélon, hátszélen megyek folyamatosan, Fidzsi már mellettem van, a főszigetnél kicsit nyugatra, és hát ugye annak a nyugati részére megyek, tehát még olyan 200 mérföld van hátra, ami olyan 3-4 nap is lehet, széltől függően. ...413. nap, Fidzsi-szigetek, Lautoka mellett.
Jelenleg Lautoken Fidzsinek a főszigetének a nyugati oldalán vagyok egy kikötőben, Buda Marinának hívják, kisebb kikötőnek számít, itt nagynak. Ide jön minden hajó, hurikán a ciklonnak hívják, védelme miatt. A közelben ez egyetlen. A hajó neve nem Kapina, hanem Karina, csak ez van. A másik oldal még jó. Ezen az oldalon még látszik a Karina. Tehát ez csak egy kis dolog. A hajó alapvetően nagyon-nagyon rossz állapotban van, mivel szeptember 24-én 2006-ban indultam, és most 2007. november 29-e van, tehát nagyon sok hónap eltelt, és nem volt komolyabb javítás, felújítás, mivel hiány és egyéb problémák miatt, szóval lesz most fél éven, és meg tudom csinálni a Karinát. Ez Karina szeme. Világosan néz előre, néha pislog, most nem pislog. Amikor megijed, akkor pislog, ritkán ijed meg. És a másik szeme. Figyeli az utat. Figyeli az utat. Ezt úgy hívem, hogy Karina csendélet. Minden együtt. Kókusz, naptej, horgászfelszerelés. Egy jó horgászás. És egy érdekes megoldás, hogy a hajónál hogy javítottam az anód problémát. Ráerősítettem egy anódot. Lehet látni, hogy van ráerősítve. Műanyaggal, rézzel, biztosítóköttél ki a fedélzetre. Volt két ilyen anódom is. Pelem, hát sajnos ez is a Karib térségben tört szét. Kellett javítanom folyamatosan az út során. Lakkal kentem le egy javaslatra, és azzal sikerült megoldani ezt a problémát. Tehát a napelem alapvetően szinte 100%-osan működött. Hát a korlát, fogalmazós korlát szigetelési problémák. A korlátot még Tahitin csináltam meg a Pitanga kapitányával, Jean-Claude-dal. Hát sokat kellett utána vele sakkozni és inni. A rig szerkezetét nem változtattam meg, illetve Tahiti, illetve első körben Galapagos után egy második kisebb országot is felvezettem. A kormány a legkritikusabb kormányos rögzítőket fontosan kell cserélnem kormány Galapagosnál, vagy később Csendes óceánon is. Vitorla normál esetben vitorlák fenn vannak, és akkor ez a fekete, az egy kicsit kisebb. Ez egy normál zacskó. Hát a felhúzókból nagyon sok szakadt, el sem tudom mondani mennyi. Többször volt felhúzó szakadás, az volt a legjellemzőbb. Ez a boom, többször kellett javítani, de eltörtek alapvetően folyamatosan a szegecsek, és ennek a javítása igen nehéz volt, nincsen szegecselünk. Ez is be van ragadva, meg a másik is. Igen, ágyések, a nadrágok, a rádió, ruhák, autopilót szétszerelve, javítva, vízkészítő, vészjelzőkészülék, petróleumlámpa, gyakran használtam, VHF rádió, gázfőző, le kellett festenem, rozsdásodik. Engem ugye Európában Áronnak hívnak, Fidzsin Ároni a nevem, és Polinéziában is kaptam egy polinéz nevet, Heki Moana. Új, aki adta nekem ezt a ajándékot és ezt a nevet. Az ajándék az itt van. Ez egy tiki, Nukuiváról, egy jó barát adta nekem. Két tiki, a nő és a tiki és a férfi tiki. Középen Moana, az óceán, és ott van a szimbólum, az én hajóm. Heki Moana. Óceánon szörfölő, ez lett az én nevem, a polinéz nevem. Ez azt jelenti, hogy a juglábamon van, az alján van, a legbiztosabb pont a testemen, és ha ez védve, akkor az egész testnek védve van. 6 hónappal később. Több mint fél év után
elindultam Fidzsiről, Vanuatu felé, folytatom a földkerülésemet. Már nagyon-nagyon vártam. A féléves Fidzsi megálló fő oka a hurikán szezon volt. A hurikán szezonban ciklonok, hurikánok vannak, nagyon-nagyon veszélyes, és nem akartam Karinával kockáztatni, ezért kivártam a végét. Eközben a hajót, Karinát felkészítettem a következő nagy útra. Új motort is vettem, az állókötélzetből is cseréltem részeket. Emellett akkor minden részét átvizsgáltam, festettem, javítottam. És amikor volt időm, akkor mint legénység dolgoztam hajókon. Így mentem Új-Zélandra is, meg jöttem vissza. Meg Fidzsinek a szigetvilágát is így egy kicsit megismertem, mint legénység egy hajón. Két hete vagyok úton, most éppen Papua-Guinea felé vitorlázok. Szigetről szigetre. Szóval ezt csinálom egész nap. Fogom a kormányt és nézem a horizontot, nézem a szélirányt, nézem a kompaszt. Telnek a mindennapok. Szerintem egész jó. Nem úgy, mint egy normális élet, vagy egy átlag, de szerintem egész normális. Így. Így 2 év után úgy érzem, hogy ez a normális. Itt van a horgászsinegem. De hát nem fogtam ma még semmit. Lehet látni, hogy a vitorlát folyamatosan javítgatom, sok a folt. Lehet látni, hogy ott van egy kis szakadás is, tehát folyamatos foltozást igényel. Buford 8-9-es szelünk van. Karinával csak az 1 négyzetméteres viharorvitorlával vitorlázunk. Nagyon szépen, nagyon stabilan. Van, amikor még ennél is erősebb a szél. 45-50 csomónál már nem használok vitorlát, csak sodrásban van a hajó, hívtúban. Már néhány nap elindultam a Thursday Islandsről. 2-3 napja. Szombaton indultam, most hétfő van, tehát ez a 3. napom. Célom az Darwin, Ausztrália. Hát az Arafura tenger, ugye az Indiai-óceán első kis tengere. Sekély, 20-30 méter a mélység csak. Emiatt rövidek a hullámok, és ha nagyobb a szél, nagyobb a hullámzás, ez nem hosszú hullámok, rövid hullámok, amik Karinának is nekem kellemetlenek. Ausztráliát már várom. 2 éve hagytam el Magyarországot. És hát furcsa így gondolkozni, milyen volt otthon. Az olyan rég, 2 év számomra, fiatal vagyok, sok idő. És hát realizáltam, hogy 2 év az tényleg sok idő. Másik realizáltam az, ez egy jó élet. Az embernek van rá pénze. Ha nincs rá pénze, akkor is jó élet, mert akkor ugye nem tudja ezt folytatni. Megpróbáltam minimalizálni mindenféle kiadást. Ezért vettem Karinát, a legolcsóbb hajót, és hát azóta is minden kiadást próbálok csökkenteni, de hát a pénz az pénz is. Hát kis pénz, sok kis pénz az nagy pénz. Az embernek van egy kicsit nagyobb hajója, akkor nem is kell mindig bevenni a marinába, erős hajója van, akkor nem is kell mindig javítani. Zsalinja. Szóval, kedves barátom, aki indulni készül,
nagy végtelen óceán felé ne kössünk ki. Úgy olcsó. ...715. nap, Ausztrália, Darwin. Vasárnap délután Darwinban. Szerelem a hajót. Méregettem az elektronikus rendszert. Meleg van. Nem fúj a szél. Minden nyugodt és békés. Egy vasárnapom Darwinban. Mondhatni. Szomszéd alumínium katamarán hajó, elég jó hajó. Lagoon 420-as előttem. Hát charter hajó, de az jó. És a fal, ami körülöttem van. Szóval Darwinban vagyok. Lassan már 2 hete. Várom a motort. A motorszétől talán jövő héten kapok vissza. És aztán indulás Indonéziába. 1 hónappal később. Szóval, október 12-e van, vasárnap. 6. napja vitorlázzok Darwinból Bali, Indonézia felé. És most vasárnap van. Szóval, ez a rész arról szól, hogy telik a vasárnap. Néhány karinatitok. Igazából nagyon meleg van, 40-50 fok, és hát ilyenkor nehéz, és nincs is értelme nagyot főzni. Szóval, ezért választottam francia hagymaleves. Azt mondják, hogy melegben a meleg ital az jó. Most majd kiderül. Hát a vizet már oda tettem. Ez a konyha. Hát igen, így néz ki most ez a hátsó rek, ez kicsit tömve van. Ez a 2 plusz akkumulátor, amit szereztem, Fiji, nagyon olcsón volt, és nem is olyan rossz. Szóval most nincsenek nagyon elegánsan bekötve, hát most van egy-két ilyen nem túl szép bekötésem, de hát ez van. Ez a maszk Fiji-ről van. Ez is egy bekötés, hát ez se szép, de hát ez van. Vonultú maszk, kis protection, védelem. Szóval éjszakai lámpa. Szóval éppen navigáltam, főzés közben navigálok néha. Ez a térkép. Jól lehet látni, hogy ez Timor, West Timor, East Timor. Itt voltam reggel. És erre vitorlázok a East Timor és Leti sziget között vitorlázok be. Itt volt 2 nagy hajót is láttam. Szóval elkezdődik a hajóforgalom, elég sok hajó lesz itt szerintem. Hát nem is kéne az autopilot, mert ilyenkor tartja a hajó Karina az irányát. Ja, hát ott van most. Szóval 11 nap indultam el Baliról, Indonézia fővárosa
Denpasar mellőli főkikötőből Benoából Szingapúrba hajózzak. Át fogom lépni ismét az Egyenlítőt, ha sikerül. Ha megkapják a kazettát, akkor sikerült, igen. És ez a szakasz ilyenkor novemberben eléggé szélcsendes, sok esővel. És ilyenkor elindulnak a szembeszelek, amit most lehet látni, hogy a nyugati, észak-nyugati szelein vannak. Eddig délkeleti szelek voltak főleg. Az esős monszun kezdődik decemberben, és hát november közepe van már, szóval kicsit késve indultam. Hát sok a szélcsend és sok a hosszú, kicsi eseménytelen nap. De hát ez van, ez része ennek a vitorlázásnak, muszáj várni és muszáj vitorlázni is. 800. nap, Dél-kínai tenger, Dél-Szumátra partjaitól 130 tengeri mérföldre. Átléptem ismét az Egyenlítőt, 2008. december 1-e, 22:50 perc, helyidő szerint. Másfél évvel ezelőtt léptem át az Egyenlítőt a Galapagosnál, a Rotor nevezetű hajó közelében, kíséretében. Most egyedül, villámlik és dörög az ég, eső, szélerősödés, szélcsend, nagy hullámok, kevés élvezet. Szóval sikerült, ezt a részt megcsináltuk. Hogy ünnepeltem, hogy ünneplem? Fidzsirum. Kapott az óceán, kapott Karina és kaptam én is. Az Indiai óceánon vitorlázunk, nagyon jó szelek voltak mostanában. 2 napja megdöntöttem a 24 órás Karina rekordot, ami 129 tengeri mérföld volt jó irányba, ami körülbelül 5,4 csomós átlagsebességet jelent, ami egy nagyon jó szám, tehát ez az új rekord. Ugye az Indiai óceán a legkisebb óceán az Atlanti és a Csendes után, de a legszelesebb óceán is, tehát azért jó figyelni kell itt eléggé. És a srí lankai szakasznak a több mint a felén túl vagyok, közel 5 nap és megérkezek Srí Lankába. Egyszerű, félelmetesen egyszerű kamera megoldás. Néhány kötéllel rögzítve. És működik. Csapóegy. Hát ma 2009. február 15-e van. Az Indiai óceánon vitorlázok Maldív szigeteke felé. Már több napja. A szél az ilyen, lehet látni, hogy így gyenge. Szóval Bufors 2, északnyugati, nyugati, északi, inkább most északi. Ma láttam egy hajót arra fele, egy kis fehér motoros lehetett, hát nem tudom, itt még nincsenek kalózok, de az Omán parttól kezdve elég sok lesz a kalóz. A jemeni partokat olyan 300-400 mérföld biztos, hogy veszélyes. Ha az ember lát egy kis hajót ilyen 4-5 mérföldre vagy 3-ra, akkor az ember kicsit megijed, hogy mi van.
mert az lehet kalóz. És ha az ide jön, akkor esélye nincsen. Tehát itt mit csináljak? Hát nem tudom mit csinálni, ezt mondom peace. Freedom, nem tudom mit mondani, tehát itt vége. Tehát 4-5-en vannak általában egy nagyon gyors 200-300 lóerős motoros kis csónakban. Kézi fegyverek van, amikor komolyabb fegyverek is vannak. És hát ők nem az a fajta emberek, akik félnek használni, tehát ők használják is. Szóval most én olvastam a könyvből, hogy 7 regisztrált eset volt a 90-es évek végén, 2 év alatt. Tehát jachtot nem nagyon támadják, csak kicsit. Kicsit most leestem jobban. Elszakadt a radar reflektor alsó tartója. Nem túl jó, tehát ez van. Ez már a jemeni part közelében vitorlázok jelenleg. Távolban látszik a part, nagyon gyenge szél van, de hát ez van. És a távolban vitorláshajók, 3 vitorláshajó, és ismerem őket. Kellemes, kaptam sört és egy Pepsit, ez nagyon jól esett, ez nagyon jó volt, nagyon királyak. Pepsit, sört, és egy kis szeletet is, ilyen sportszelet, tehát ilyen kekszerűség. Szóval, nagyon tuti, nagyon jó fejek. Én szeretem a jachtosokat, nagyon jó fejek. 910. nap Ádeniöböl, Jemen partjainál. Szóval körülbelül 60 mérföld múlva, egy-másfél nap múlva elérem az igen veszélyes szakaszt, a kalózzónát, ahol támadnak a kalózok igen gyakran. 2 nappal ezelőtt egy hajót megtámadtak, és 3 román kalózt vagy tengerészt elfogtak, szóval váltságdíjért. Szóval a 49 fok, 48 fok 50 perc kelettől a 46 fok 55 keletig a legveszélyesebb, ezen belül a 48-30-tól 47-30-ig, ez kb. 60 mérföld, és az egész terület olyan 120 mérföld. Ajánlott éjszaka átmenni az igen veszélyes szakaszon, világítás nélkül. Hát esetemben nem tudok megtenni annyit, képtelenség, hát szóval egy nappal fogok átmenni valószínűleg. Hát remélem, hogy nem fognak megtámadni. Ha megtámadnak, akkor teljes megadás a koncepció, tehát semmiféle ellenállást nem fogok tanúsítani, és teljesen megadom magamat. És hát próbálok jó fej lenni, és tanulok arabul. Alapvetően az én elméletem az, hogy ha valaki nagyon számít, akkor pénteken menjen át, mert péntek az a muzulmánoknak, az iszlámoknak az a szünnap, és hát a szomáliai kalózok azok nem nagyon vallásosak, de a szünnapot mindenki tartja. Szóval egy iszlám ország, és hát valószínűleg pénteken nem mennek ki a vízre, mert annyira azért lusták, hogy vallásosak legyenek pénteken. A másik módszer az, amit a jachtosok nagyon-nagyon használnak, általában mindenki, hogy damiét, fishing line damiét engednek a hajó mögé, mondjuk 100 méteres vagy 50 méterest, jó hosszan. És akkor abba hisznek, hogy mikor mögé megy a kalózhajó, a jacht mögé, a propellerre feltekeri, és a stift eltörik, és hát valószínűleg blokkolja a támadást, meg a további kalóznak a mozgását. Ez lehet, hogy igaz volt ezelőtt 20 évvel, de hát most már szerintem a kalózok ezt ismerik, ezt a trükköt.
a jaktosok ebbe bíznak, és mindenki kettőt szoktak lógatni maguk mögé. Hoppá, vacsora, az egy vasárnapi ebéd kész van, meg kell nézni, hogy... Na, ilyen lett a vasárnapi ebéd, nem túl bonyolult. Szóval szoktam dobolni délutánonként, ezzel töltöm a szabadidőmet, elég sok van. Szóval az alaptéma ez a 3 flakon, 25-25-20 literes, tele van, kicsi van benne, üres, és egy vödör. Na, ez a mély hang, ezt szeretem. Ez a magas, hát ezt is kell néha, tudja, vált. Csekkolom a vitorlát. Pillangózás a Vörösön, a Vörös-tengeren. Folyamatos kormányzás 320, 315, 300. Szóval olyan 6 körül keltem fel, illetve 6 előtt, 6-kor a nap kelt fel. És egy kicsit vitorlát ragasztottam, reggeliztem, pakoláztam, és 6:30-kor kora reggel el is indultam az előző napi horgonyzó helyemről, Reszmáról. Folytassam az utamat Massawa felé, Eritrea a legnagyobb kikötője felé. Coast hoppinggal fogok odáig menni, tehát éjszakánként horgonydobok, mivel sajnos, vagy nem sajnos, ez a partszakasz zátonyos, éjszakánként lehet szeles is. Hajóforgalom kicsi itt a part közelben a halászok vannak főleg, kivilágítatlan általában, de hát itt fontos az iránytartás, nem úgy, mint az óceánon, ahol alvás alatt kicsit jobbra, kicsit balra mentem, vagy leestem, felmentem, nem baj. Hát itt nem lehet, szóval itt ez inkább kormányzok, figyelem a pozíciómat, olvasom a térképet, és navigálok, és coast hopping, éjszakánként horgonydobok. Az ott a part. És egy kicsit erősödött a szél, de még nem vészes, Fort 4-es. Sokan kérdezik, mit csinálok egész nap? Most például egész nap kormányzok. Hát általában délutánonként, ebéd után kicsit pihenek, és ha 3 körül már gyengébb a nap, akkor tudok egy kicsit dolgozni is a hajók körül. Minden nap szeretek valami kis munkát csinálni, minimum ragasztani valamit, vagy ilyesmi. Éppen ilyen lepényeket sütök. Ez még forró. Most sül a következő. Lehet látni. Remélem nem még oda. Nagy vitorla. Ünnepi alkalom talán. A 100. folt következik majd most. Valahol itt a probléma. Így töltöm az akkumulátoromat. Lehet látni, hogy ki van támasztva a vitaminos dobozzal, és a
csavar a fogóval, közte sorba kötve a két ceruza aksi, és egy izzóval a pótaksiról. Hát nem túl. Szétment a régi töltőm sajnos. Naplement előtt vagyunk, és ez a szárazföld, a part, Egyiptom dombjai már. Most dobtam horgonyt estére, ez a napi rutin, mélységmérő GPS fényképezőgép, ez a felszerelés, törött cselkjem, észak-nyugati szélben, a Biminivel fedem a vitorlát, UV védelem, és rádiózni fogok néhány perc múlva. Lehet látni a horgászbot pont keresztben van. Szóval így néz ki, miatt rádiózok. Általában... fáj a hátam. Narancsli. Szóval papír, toll, GPS, térképek. Hotel Golf 5 Mike Alfa Romeo per Maritime Mobil. Szia Karesz, köszi szépen, minden megjött, mindent le tudtam írni. Nem tudom, hogy veszel engem most vétel? Oké. Szóval Hotel Golf 5 Mike Alfa Romeo per Maritime Mobil. Tegnap nem rádióztam, nem tudtam sajnos rádiózni. Bocsánat, ha várakoztatok. Hát nagyon vizes menet volt, és hát igazából kicsit beteg is lettem. Szóval van egy kis hátfájásom, nehezen mozgok. Hát röviden ennyit. Hogy vettél vétel? – 990. nap. Vörös-tenger, Sueztől nem messze. 200 mérföldre vagyok Sueztől, Vörös-tenger végétől, és hát a Suezi öböl az Hurghada után kezdődik, ami mondjuk 50 mérföld, vagy még kevesebb. Szóval ott vagyok nagyon a közelében már, nagyon közel vagyok már, nagyon-nagyon közel vagyok már, de hát a szél miatt nem indulhatok el és várnom kell. Hétköznapok Karinán, talán a szerda van, nincsen naptáram, ezeket nem nagyon tudom. Piros spagetti. Jó, még kell kb. 10 perc szerintem. Spagetti Ausztráliából. Ez egy móló. És a security figyel engem. Elég szép munkája van. Ismét a földközi tengeren vagyok. 2 napja már itt vitorlázok. 3 év után. Naplement előtt. Buford 1-es, 2-es szél, gyenge negyedezés. Kisebb szakadások, folyt hátán. –1055. nap. Földközi tenger, Kalamata. Kalamata. A Marinában vagyok, vasárnap van. Nemzeti ünnep, meg vallási ünnep. Mária születése.
Elég sok a hajó. Ott a marina bejárata. Ott jöttem. És hát itt állok. Vágtam nyugat felé, észak-nyugati szélben, észak-észak-nyugati mehetemi, de hát ez a lecsapódása, nem a centrumában vagyok, de az elég csúnyán néz ki a dolog, és nem tudom mi lesz ebből, elméletileg kicsit rosszabb lesz, előbb-utóbb reffelnem kell majd. Nem tudom mi lesz itt még, meddig bírja a hajó, meddig bírják a vitorlák, az állókötélzet, minden vizes belül. A hálózsák vízhatlan, ágy, jön be a víz, a kokpitba is természetesen sajnos. És hát rögzített kormánya a vitorlázok, tehát nincs autopilot, csak be van lőve a hosszított tőkesúly miatt ez lehetséges. Szóval itt vagyok az Adrián, Észak-Adria, Közép-Adria, Olaszország partján, Jengeren áramlatban, és Koper, Szlovénia, egy hét volt ki a rendben, hogy 6 nap múlva, és hát egy hét, és hát 160 mérföldre vagyok, és remélem holnap utána jó szél, és tudok jobban haladni. Szóval egy hét és 160 mérföld Koper, Szlovénia, az utolsó kikötő. Hát még messze van azért, messze van. Szeles az idő. Szóval a helyzet az, hogy tegnap éjszaka elég gázos volt, mert esett az eső. Szóval nem tudom hány hónapja nem esett ennyire. Talán Indonéziában egy éve utoljára esett ennyire. Szóval esett az eső, erősödött a szél, és elég komoly hajóforgalom volt, tehát a kompók jöttek, mentek, azok a nagy úszószállodák, amikkel tele van az Adria északi része, úgy látom, elég közel jöttek néha, és hát a szokásos nagy hajó, most itt a közelben volt olajfúró torony, szóval volt akció bőven, nem sok alvás, szóval lehet látni a szememmel, hogy nem sokat aludtam, és most meleg van, meg mit tudom én, esik a légnyomás, igen, szóval valamiért úgy nincs sok kedvem aludni. Szóval inkább csak így szenvedek. Az jobb. Szenvedni jobb, mint aludni. Na mindegy, lehet, hogy délután hogy lesz valami. Röviden ennyit Karina a fedélzetéről. 2009. szeptember 13. vasárnap. 5 nappal később. 2009. szeptember 18. És hát ugye reggel van, délelőtt, nincs szél, és holnap érkezek meg. Holnap kell megérkeznem Koper, Szlovénia, utolsó napom Karinán egyedül. Utolsó, hát előtti attól függ, de ez a teljes nap, szóval ez a egyik utolsó nap, 3 év ugye eltelt. Az a baj, hogy túl gyorsan, ahogy bennem az érzések vannak, legszívesebben újraindulnék. Szóval lehet, hogy kicsit más útvonalon, de hát igen, vitorlázni jó, Karinával különösképpen. Hát a mérleg másik oldala ugye, hogy
hogy ez egy veszélyes műfaj, az adventure, az extremitás, a valódi adventure az veszélyes. Szóval az ember túl sokáig csinálja, akkor előbb-utóbb vége.